Sziasztok! Ma is innen a Boldog Tanyáról jelentkezem, azért, mert imádok ide járni, mindig boldog vagyok, már csak azért is, mert ebben a pazar környezetben pihenve tudom elkészíteni a következő fogást is, ami egyébként egy nagyon jellegzetes köret, de önálló ételként is egyébként gyakran megjelenik több ország étlapján és asztalán. Méghozzá puliszkáról van szó, tehát most egy puliszkát fogok nektek elkészíteni, kukoricadarából, zsíros szalonnával, fokhagymával, egy kis vöröshagymával és köménnyel ízesítve. Tartsatok velem! A puliszka egyébként egy egyszerű étel, de valahol türelemjáték is. Ugyanis azt a pontot kell eltalálni a készítésénél, hogy amikor lassan pöfögve fő, akkor ne fűzzük túl, de ne is főzzük meg kevésbé. Tehát pontosan az az állag az ideális, amikor épp hogy megfő. A szalonnával indítok, amit jól kipirítok, és majd csak a végén fogok használni, de a zsírjára szükségem van a köménymag lepirítása miatt. Úgyhogy először jöjjön a szalonna, amit aztán kipirítok. Kipirult a szalonna mindkét oldalról, akkor ki lehet venni, és abba a zsírba, ami kijött belőle, abba fogom lepirítani a hagymát. Nem kell nagyon megpirítani, ahogy szokták régen írni, csak megfuttatjuk a hagymát. Már is jöhet rá a só. A puliszka egyébként, illetve a kukoricadara sokat fölvesz, illetve az őrölt kömény. Jó nagy evőkanálnyi mennyiség. Ha a köménymag is jól átpirult, és már jön az illata, akkor jöhet hozzá körülbelül 3 gereszt fokhagyma, amit csak így vékony szeletekre vágok, és ahogy rádobom a pirult hagymára, már öntöm is föl vízzel, hogy ne égjen meg. Bele. Úgy. És jöhet a víz. Ez az. Most hagyjuk, hogy hagyforjon. Hozzáöntök még egy kis kacsazsírt, mert az előbb ugye a sertészsír. Ez még egy kis kacsazsír. A köménymag, a fokhagyma, a pirított hagyma. És nem kell semmi más. Ez adja meg majd a puliszka ízét. Na és jöjjön a puliszka. A darából érdemes a finomabb szentséjűt választani, és természetesen a tej is nagyon jó barátja,
de először vízzel elkezdem felfőzni, amikor elkezd úgymond köpködni, akkor jön hozzá majd a tej. Hú, ez még kell tegyek egy kis vizet. Nem kell megijedni az elején, ilyen, mint hogyha csomós lenne, úgy fog viselkedni, de szép lassan kihúzza magát. Ó, igen. Na nézzétek meg, ez az a krémes állapot, amit hogyha a vizet hozzáöntitek, akkor pár perc, kb. 5 perc főzés után így krémes lesz, és nem lesz csomós. Viszont az állaga ilyenkor még kicsit keményebb a kelleténél. Ilyenkor jön hozzá a friss, falusi, frissen fejt zsíros tej, melynek zsírtartalma egyébként legalább 3,5%. A tej, a zsíros tej teszi ládjá nem csak a kukoricadarát, hanem az ízeket is. Hát gondoljatok bele, fokhagyma, vöröshagyma, köménymag és a bors, amit még nem raktam bele, azoknak az ízeit egy kicsit lelágyítja. Ez az. Én még szoktam beletenni egy kis csilit is. Így a főzés közben, és majd a tálalásnál is. Na, már köpköd, ilyenkor vigyázni. Csúnyán meg lehet járni, hogyha az ember nem figyel oda. Mert ha nem kevergeted, akkor pöfög, és az megy mindenhova. Scooby, gyere ide! Gyere már ide, hát itt csatangolsz, gyere ide! És itt maradjál, légy szíves. Most főzöm a puliszkát, hát nem igaz. Nem vagy képes végig nézni egy puliszka főzésem, és elfordul. Már meg annyiszor látta sajnos, ezért már nem kíváncsi rá. De ez most köményes. Most érdekli már. Na, nézzétek, ez az. Ilyenkor a tűzön is egy kicsit lágyítani kell, nem kell az erős tűz, most már szép lassan. Hogy mennyi folyadék kell hozzá pontosan, azt nem lehet meghatározni. A puliszkát érezni kell, és szemre látni, hogyha lassan, folyva, csöpögve esik le a kanálról, akkora jó. De ez még nem, úgyhogy még egy kis tej. Ez az. Amikor az utolsó adag tejet is beszívta, akkor le kell állítani alatta a tüzet, és íme a fenséges étel. Úgyhogy itt a bizonyíték arra, hogy igenis, olcsón is lehet ízletesen és változatosan főzni, mert a puliszka melegen és hidegen is kitűnő. Kirakjátok egy zsírpapírra, tesztek közé jutúrót és fölgöngyölitek, lehűtitek hűtőbe, akkor úgyis egy remek csemege. De így melegen a legjobb. Köretként, de akár önálló ételként is. És hogy hogyan tálaljátok meg? Mindjárt mutatom. Veszünk egy tányért, és paf, mehet rá. Ez az. Milyen mennyiséget? Hát körülbelül egy ilyen adag azért elég kiadós étek, főleg akkor, hogyha még megturbozzuk, vagy megturbozzátok, mint ahogy én. Vágok rá egy kis petrezselymet. Így. De a petrezselyem előtt teszek rá egy kis tejfölt. Azaz. Mehet rá a petrezselyem. És akkor nagyon szépen egy ilyen kis szalonna. Így. Csak hogy illusztráljam, hogy milyen is ez a szalonnai kisütve, hát ilyen ropogós. Atya, úristen, nem bírom ki, még egyet. És ennek a tetejében még egy kis csili. Most. Így van, kész.
Gyerekek, jó étvágyat, próbáljátok ki, puliszkát mindenkinek az asztalára.